Szia, kicsi. Hagyj meríthez belépni a Grinch barlangjába! Arcátlanság, minő pimasság! Szemenszedett szemtelenség! Te hergelted a villámot! Most aztán készülj a dörgésre! Nézz a rettegés szemek közé! Huga-buga! Grinch úr, a nevem Cindy Lou-Ki. Látod? Legbelül már is marcangol az eszelős félelem. Én nem félek. A tagadás is nyilvánvalóvá teszi, mennyire félsz. Nagyon kétlem. Kétség! Újabb összetéveszthetetlen jele a citribajrénak! Most van véged! Fuss, ahogy tudsz, ha kedves az életed! Hibban vagyok! Veszély! Veszély! Talán pihennie kéne. Vártam ezt a pillanatot, remélem te is. Köszönjük a performance, két államtitkár is velünk van. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Na, már remeg a kezed. Elnézést kérek, ön gyermekvédelmi szakember? Én hozzád jöttem. Magyar miért jöttem? Gyerekek vannak, A gyerekeket kell államtitkárok. tőled megvédeni, Mosson a fogad, mert nőket, tiszta, és üres a szája, mindenki más. államtitkár úr. Hát még szagolhatod egy darabig, Esetleg kedves mutassák meg barátom. az államtitkár úr száját közelről. Kicsi, még szagolhatod egy Fordulj oda a darabig. kamerához. Még szagolhatod egy darabig, ugyanis arról is Kapszi a szája, beszélhetünk, államtitkár. hogy te egy hazug gazember vagy. Igen, Bukacs kicsi, ne idegeskedj, Én nem vagyok ideges ma, végképp lejárattad a saját formán, egy keresztény, én nem vagyok keresztény, családbarát, mutassák, hogy itt remeg. Rendszer úr, a saját akciójáról van szó, vagy pedig Orbán Viktor jogának Köszönjük, hogy elmondta a véleményét, Egy hazug ennyire még gazember, szabad országban vagyunk.